Like I don't want to own real estate. You don't? Man, no way. Do you know how many creepy, evil people we've met that do weird things just for a piece of land? Oh, no offense, but I'd gladly sign over the deed. Just give me the paperwork. That's very sweet, Shaggy. Luckily, you've already signed the deed. Over to me! Tudtad, hogy a Scooby-Doo-ban felgöngyölített esetek 34%-a ingatlan svindli? A való életben sem ritka az a jelenség, hogy embereket megpróbálnak kiforgatni az ingatlan vagyonokból. Mi minden teszi annyira értékessé a földet, hogy a saját rokonainkkal perlekedjünk értük, sőt még háborúzzunk is a szomszédainkkal érte. Nézzük meg! Egyáltalán mi a telek értéke? Nézel egy ingatlant, és fel kell tenned a most következő 2 kérdés egyikét. Mennyiért tudnád ezt a telket üresen kiadni? Ez a bérleti érték, ami fix. Mennyiért tudnád ezt a telket üresen eladni? Ne felejtsd el, hogy a kereslet és a kínálat sem változik. Ha van adó, attól még a földet nem nyeli el a föld, és akkor is valahol lennünk kell. Csak a spekulátorok kereslete fog csökkenni. Azoké az embereké nem, akik használnák a területet. Mindkét esetben az értéket a fejlesztések vagy épületek nélkül kell érteni. A telek értékének a megbecslésére 3 módszert szoktak a geoisták ajánlani. 1. Kezdjük az eredeti megoldással, Henry George javaslatával, a Harberger módszerrel. Ezzel a módszerrel a terület birtoklója mondja meg, hogy mennyit ér a helye. Cserébe aszerint kell adózni, és eladási kötelezettséget is vállal a birtokos. Ha alulértékeli a helyet azért, hogy kevesebbet adózzon, akkor kockáztatja, hogy elveszíti a helyét, hiszen olcsón köteles eladni az első vevőnek. Ha túlértékeli, akkor sokat kell adóznia. Ezek erős motivátorok a pontos felmérésre. Cserébe viszont az eladási kötelezettség eléggé stresszes tud lenni az otthonbirtoklóknak. Ezért inkább gazdáknak, vállalkozóknak ajánlott ez a módszer. Itt jön képbe a következő megoldás. Egyfajta fordított Harberger módszer, avagy aukció. Ha az eladási kötelezettség kellemetlen, akkor állítsuk a helyzetet a feje tetejére. A potenciális vásárlók tegyenek ajánlatokat vásárlási kötelezettség mellett. Így mindig a többiek által meghatározott érték után adózik az ingatlan tulajdonos, de nem muszáj eladnia. A legnagyobb ajánlatot tevő viszont ki kell, hogy fizesse az ajánlatát. És utána még nagyobb adókat is fizetnie kell. Szóval nem érdemes túlértékeléssel trollkodni. Az alulértékeléshez meg minden résztvevőt be kell hálózni, így ilyen csalás nehezen kivitelezhető. Végül, de nem utolsó sorban jöhet az értékbecslés szakemberektől. Az állam létrehoz egy mindenki számára elérhető és teljesen átlátható képletet, amiből kiszámítható a telek értéke. Ebben a képletben ilyen tényezőkre kell gondolni. Távolság a jó dolgoktól. Főleg utazási időben mérve, mert az emberek többsége nem légvonalban közlekedik. Milyen jó dolgok vannak? Közutak, egészségügyi intézmények, oktatási intézmények, más közszolgáltatások, tűzoltók, rendőrök, kormányoknakok, stadionok és a többi. Népsűrűség, avagy a távolság embertársaitól. Tömegközlekedési lehetőségek, zöld területek és a többi. Jó dolgok a telekkel kapcsolatban. A telek meredeksége, hozzáférhetősége, közművek elérhetősége, a talaj minősége, a helyi klíma. Vannak rontó tényezők is. Magas környezetszennyezési szintek, a környék bűnözési rátája, katasztrófák gyakorisága. Ezekből a tényezőkből kell kikotyvasztani egy értéket az adott helyekre, és az eredményeket egy teljesen nyilvános és átlátható adatbázisban kell számon tartani. Technikailag elkülönül az, ami a felszínen van és az alatt. Így rendezhető a bányák státusza, elkerülhető a talajvizek elpazarlása és a többi. Az azutáni járadékok is a természet ajándékai, de azokra jobb ötlet kitermelési adót kivetni. Mindezeket az adatokat évente illik frissíteni.
Persze, ha a tulaj úgy gondolja, hogy a helye többet vagy kevesebbet ér, akkor kérheti ingyen az újrabecslést egy másik módszerrel, vagy más személyekkel. Szóval eljutottál oda, hogy tudod, hogy mennyit ér egy hely. Ilyenkor ezt az értéket hogyan nyernéd vissza? Vissza szeretnéd nyerni, hiszen ez a közösség munkájából ered. Ha a bérleti értéket számoltad ki, akkor egyszerű a dolgod, az adódnak 100%-osnak kell lennie. Efelett elültözöd a telekbirtokosokat, ez alatt megoldatlanul hagyod a föld problémát. Persze itt felmerül az a probléma, hogy a jelenlegi paradigmában felfoghatatlan az átlagembernek, hogy valamire 100%-os adót vessünk ki. Ezért szoktam javasolni a gyakorlatban mindig az adásvételi érték adóztatását. Ekkor évi 6 és 12%, havi fél vagy 1% között érdemes mozgatni az adókulcsot. Ebben az esetben könnyű a nem erre a rendszerre berendezkedett ingatlanok tulajainak a kárpótlása is. Az alkalmattal tandemben változtatva ezt a kulcsot egy jó kis gazdaságszabályozó eszközt kapunk készhez. Példák, csak hogy érezd, hogy milyen számokról van szó. Ha a város kellős közepén vagy, a telek értéke 100 000 forint per négyzetméter, a Rozsodombon inkább 1 millió. Itt az emberek nem is szoktak nagy helyeken terpeszkedni, ugyanazt a helyet többen foglalják el egymás alatt fölött emeleteken. A falvakban már csak 6-9 ezer forint per négyzetméter, a kertes házad annyit fizet, mint egy 50 négyzetméteres lakás a belváros határán. A pénzügyi terep kiegyenlítődik a város és a vidék között, a vállalkozás könnyebbé válik. A mezőgazdaságnak még adókedvezmény is áttérne a munkaadóztatásáról a telkekére, hiába nagyobbak a területek, hiszen az ő telkeik négyzetméterenként a legolcsóbbak, 100 és 1000 forint közötti négyzetméter árakkal. A magyar föld körülbelül 8 évnyi GDP-t ér. Ez olyan nagy összeg, hogy akár egy alapjövedelmet is tudunk ebből az adónemből finanszírozni. Ezzel így lényegében a telkeket túlfogyasztók kompenzálják a telkeket alulfogyasztókat. Az eddigiekből látszik, hogy van az értékvisszanyerésnek még jó pár speckó tulajdonsága. Ha valamiért önként fizetsz, és a befizetéseddel arányosan kapsz dolgokat, amiket akarsz, akkor díjat fizettél. Ha valamit kényszerrel veszed tőled az állam, és abból kapsz dolgokat, amiket akarsz, de nem a befizetéseddel arányosan, akkor adóztál. Az értékvisszanyerés tökéletes átmenet az adó és a szolgáltatásért fizetett díj között. Veszedjük kényszerrel, de az értékesebb helyeken élők, azaz a többet fizetők eleve többet is élveznek a közköltekezésekből. Itt persze nincs vége, kivételezésekre lesz szükség, hiszen ma mindenki arra van berendezkedve, hogy fizet azért, amit ad, és kifizetik azért, amit elvesz.